nem? Annak annyi. Ugye annyi? Annyi. Kunkókja. Nem jó olyan kókja. Jó az. Marjákja. Kani mi? Nem látom. Majd mindjárt. Engedd már el itt a másik. Aha. Még csak ez. Csak erre ráfog még, majd aztán másikra is. Na, annak már letett. Ha, belemarkoltad is a pofájába? Még elkapni idő. Hogy már vérzik minden telapot. Pofáját. Elkapta a herényt is. Most már nem érti még rendesen. Nem. Most már fogja? De most már csak jobban. Nézd meg, 5 orkon, még nem volt benne, kijövök, hát rád a motorok. Még meg 2 is. Vedd ki a görényt. Vedd ki, most már vízes fel.